Szép jó napot kívánunk a kedves nézőknek! Megérkeztünk, itt vagyunk, egy kis technikai beállítás után, pár perc csúszással elkezdjük a BMM élő live adását, mégpedig folytatjuk az eredetileg elkezdett tematikám szerint a térdfájdalmakkal kapcsolatban a múlt héten a fiatal korúaknak, illetve a fiataloknak a térdpanaszairól dr. Gáspár Szabolcs ortopéd szakorvossal beszélgettünk, és a mai nap pedig szerda délután pedig dr. Mihola Dóra reumatológus szakorvossal az időskorúak térdpanaszairól fogunk beszélgetni. Én dr. Maravcsik Bence Balázs vagyok, ortopéd szakorvos, a Budapesti Mozgásszervi Magánrendelőnek vagyok a vezetője, és minden héten szeretnénk tartani számotokra hiteles forrásból, mozgásszervi szakemberek segítségével egy előadást, hogy hiteles forrásból, első kézből értesüljetek a legfrissebb tudományról, illetve a betegségeknek a különböző okairól, a diagnózisról, illetve a terápiákról. Nagyon fontos számunkra, és ezt kitűztük célul, hogy az egészség megőrzése a legfontosabb, a prevenció. Szeretnénk a helyes gyógyulási utat megmutatni a mozgásszervi betegségek esetében, és mielőbb vissza tudjuk adni a betegek számára a mozgásszabadságát. Ez a BMM-nek az élő live adásait már jó hónapokkal ezelőtt elkezdtük. Nagyon sikeresen indultak a kérdez-felelek adások, és egy idő után áttértünk arra, hogy egy pici összefoglalót tartunk bizonyos témákban. A mai témánk ugye a térdfájdalom lesz, hogy arra kérlek titeket, hogyha van olyan ismerősötök, barátotok, családtagotok, akik érintett a témában, tehát van valamilyen térdpanasza, vagy volt korábban, akkor osszátok meg ezt a posztot, illetve osszátok meg ezt az információt, hogy itt bizony van egy olyan előadás, ami erről fog szólni. Körülbelül az előadás az 20 percig fog tartani, viszont várjuk a kérdéseket, tehát akinek kérdése van, az nyugodtan ide a kommentben írja meg nekünk azt, hogy milyen panaszokkal rendelkezik, és hogy szeretné, hogy milyen válaszokat tudunk esetleg adni arra, hogy hogyan tud meggyógyulni ebből a panaszból. Úgyhogy aki nem ismeri a doktornőt, elsőként már foglak kérni doktornő, hogy egy röviden mutatkozz be, már többször szerepeltél különböző témákban itt a Facebook Live-on is, de akik esetleg még először csatlakoznak hozzánk, azok pedig meg fogják mondani, illetve azok számára kérlek, mondd el, hogy mivel is foglalkozol, mi a fő szakterületed, és hogy akkor miről is fogsz röviden beszélni. Utána akkor jöhet az előadás, és jöhetnek a kérdések. Tehát, hogyha itt vagytok, várunk szeretettel, osszátok meg az információt, és tegyétek fel a kérdéseiteket itt, illetve az orvosválaszol@bmm.hu e-mail címen, tehát hogyha privátban is válaszolunk készséggel a kérdésekre. Úgyhogy akkor induljon is az előadás, hogy doktornő, kérlek, akkor röviden mutatkozz be, és én pedig majd a kérdéseket fogom felolvasni az előadás után. Szeretettel köszöntöm az érdeklődőket, dr. Mihola Dóra vagyok, reumatológus. A Budapesti Mozgásszervi Magánrendelőben 2 éve dolgozom, és emellett még az Országos Reumatológiai Fizioterápiás Intézetben, azaz az ORFI-ban. Mai nap a térdpanaszokról lesz szó, és elsősorban azokról a térdproblémákról fogok beszélni, amik az idősebb korosztályt érintik, illetve aminek a alapja általában az ízületnek az előregedése vagy degenerációja. Lehet az előadás? Uh-huh. Na, akkor indítjuk is az előadást, és már is megosztjuk, és akkor F5, és indulunk. Térdfájdalom okairól és a konzervatív kezeléséről fogok tehát beszélni, ami inkább az idősebb korosztályt érinti. Konzervatív kezelés ugye minden, ami nem műtét. Ez egy ilyen összefoglaló elnevezése a mozgásszervi panaszok kezelésének.
Én annak a híve vagyok, hogy szerencsés, hogyha a páciensek, illetve a problémával érintettek tájékozottak arról, hogy mi okozza a panaszukat, úgyhogy csak egy nagyon röviden szeretnék egy picit beszélni a térdizületről. Térdizület egy nagy teherviselő izületünk, elég érdekes anatómiai struktúrával, ugye a combcsont, a sípcsont alkotja, és még a tért kalács elől, és a mozgása az nem túl nagy mozgás terjedelmet tesz lehetővé, elsősorban a hajlítás, illetve abból a kinyújtás lehetséges, egy pici rotációra van még lehetőség benne. Ízfelszínek a combcsont és a sípcsont között találhatóak, illetve a tért kalács és a combcsont között. Ezeket az ízfelszíneket porc borítja. Ez itt látható ezen a képen. Ezeken az egyszerű alkatrészeken kívül azért a térdizületben még sok minden más is van, mivel ezek a felszínek, ahogy itt lehetett talán látni a csontok között, ezek úgynevezett inkongruens felületek, ami azt jelenti, hogy nem jól illeszkednek egymáshoz, hogy az illeszkedésük, illetve az egymáson való elmozdulásuk az ügyesebben tudjon történni, emiatt a térdizületben belül rostos, porcos gyűrűk, úgynevezett meniszkuszok is találhatók. Ezek segítik tehát az illeszkedést is, a rugalmasságban is nagy szerepet játszanak, illetve a csontok egymáson való elmozdulásában. Belül az ízületben a meniszkuszokon kívül találhatunk belső stabilizáló szalagokat, a keresztszalagokat, előső és hátulsó keresztszalagot, és a térdizületet kívülről is sok minden stabilizálja, részben nyilván az ízületitok, illetve külső oldalszalagok, és izmok és inak. A panaszok Nál, amikor a térdizületi panaszokról beszélünk, akkor nagyon, nagyon egyszerűen azt szoktuk ugye mondani, hogy a térdizület kopásáról van szó. Látjuk, hogy itt sokkal több mindenről van szó, mint hogy az ízületi porc esetleg elvékonyodik, vagy az ténylegesen kopik. Az összes ízületet alkotó struktúrának tud lenni elváltozása, degenerációja, valamilyen elhasználódásos problémája. Gyakran találkozunk azzal is, hogy az ízületen kívül a lágy részben, a kötőszövetben levő anatómiai képleteknek van valamilyen baja. Ebből kiemelkedik az alsó képen, ami látható, a nyáktömlőknek gyulladása. Ezeket a nyáktömlőket burzának is nevezzük, szerintem egyik kifejezés sem nagyon közismert. Nagyon sok ilyen van a testünkben, általában olyan helyen, ahol valamilyen csontos képlet dudorodik ki, ilyenkor ezek a nyáktömlők arra szolgálnak, hogy részben ütközésgátlásnak, részben pedig, hogy a csont fölött puhán tudjon csúszni az ím vagy az izom, ebben segítenek. Kóros terhelés esetén viszont, hogyha nem jól funkcionál a burza fölötti izom, akkor ezek a nyáktömlők ezek be fognak gyulladni és panaszt okoznak. Térfájdalom oka, amiről ma beszélünk, tehát az az elhasználódással kapcsolatos problémakör elsősorban. Ja, ahogy mondtam, ezt egyszerűen mondhatjuk úgy, hogy térdkopás. De fogjuk látni, hogy ez nagyon, nagyon, nagyon leegyszerűsített elnevezése az egész kérdéskörnek. Ezt artrózisnak neveztük régen, talán ez, hogy térdartrózis, ez sokaknak ismerős, vagy hallottak már ilyenről. Az újabb elnevezése a térdkopásnak, illetve minden kopásos betegségnek az az oszteoartritis. Most már sokszor találkozunk ezzel az elnevezéssel, akár hogyha ilyen tájékoztató újságcikkek szintjén olvasunk a ízületi degenerációról. Az osteoartritis azért egy kicsit furcsa elnevezés, talán a mi fülünknek, mert az itis, ezeknek az orvosi elnevezéseknek a végén az ugye gyulladást jelent. És most már tudjuk, hogy valóban helyes ezt, hogy osteoartritisnek nevezzük ezt a folyamatot, hiszen tényleg szerepet játszanak valódi gyulladásos dolgok, de azért itt elsődlegesen mégiscsak a degenerációról van szó, tehát, hogy ezek a ízületet alkotó képletek, ezek elhasználódnak, rugalmasságuk csökken, kopnak. Néhány a porckopástól különálló dologról is pár szót ejtenék. Ezek közül az egyik, ez az úgynevezett osteokonditis dissecans, OCD-nek szoktuk rövidíteni, ami a középkorú nőknél előforduló probléma lehet. Ez nem olyan nagyon gyakori, elég heves térdfájdalommal jár, és érdekes módon egy csont elhalás történik a combcsontnak a belső dudorodó részén, a kondiluson,
és ilyenkor a tarakka, csont és porc együtt leválik, ugye elsősorban akkor lesz probléma, hogyha az ízületbe kerül, mert ilyenkor az ízületnek a mozgását azt korlátozni fogja. Ezt így nézzük? Igen, mert nem jelent meg teljesen, úgyhogy most egyelőre maradjunk így. Jó. Látva. Jó. Láthatjuk, hogy a keresztszalagokról, az oldalszalagokról, a meniszkusz sérülésekről is lehet beszélni sokat. Ugye az idős korban ezek, tehát fiatal korban is látunk természetesen keresztszalagszakadást, meniszkusz sérüléseket. Fiatal korban ezek általában valami sporttevékenységgel kapcsolatosan jönnek létre. Hirtelen rossz mozdulat, vagy valami nagyon, nagyon nem megfelelő terhelődése, vagy mozgása az ízületnek. De az idős korban ugye arra kell gondolnunk, hogy valószínűleg nagyon régóta hosszan fönnállnak azok a tényezők, amik a degenerációt elősegítik, és ezek a tényezők, ezek elsődlegesen a kóros terhelés, az instabilitás. Tehát ilyenkor arról van szó, hogy az ízületnek a nem megfelelő mozgása, nem megfelelő terhelése, az folyamatosan gyűri azt a szalagot, folyamatosan zajlik egy degeneráció, amiért végső soron természetesen ennek a szalagnak, vagy akár a meniszkusznak a szakadásához is vezethet, általában ez nem hirtelen szokott bekövetkezni. Térdfájdalom esetében gyakran tapasztaljuk azt is, hogy nem csak hogy fájtér, de meg is van duzzadva. Az ízületi folyadékgyűlemmel járó gyulladásos állapotok közül az első, amit fel van sorolva, ez a mechanikus eredetű ízületi gyulladás. Ezt nagyon élesen el kell különíteni az összes többitől, ami alatta van. Itt arról van szó, hogy egy olyan ízület, ami amiatt, hogy nem jól terhelődik és degenerációs jeleket mutat, amiatt mechanikus okból időnként gyulladásos tünetet is tud mutatni, tehát akár folyadékkal megtelik, és duzzadtá válik. Ez nem az az állapot, mint amit látunk egyéb immunmediák betegségekben, sok ízületi gyulladásos kórképekben, mint a reumatoid artritis, vagy a Pikkelysonorhoz társuló ízületi gyulladás, vagy egyéb ilyen immunmediát gyulladásos betegségek, és nem is az, amit kristály okoz, mint például a közfény, van az A-közfény, amit a CPPD kristály okoz, illetve van a viszonylag ritkán előforduló baktérium okozta ízületi gyulladás. Tehát a mechanikus eredetű ízületi gyulladás az nagyon fontos, hogy különítsük el attól, hogy valami szisztémás vagy egyéb speciális ok áll a háttérben. Már korábban említettem, hogy a lágyrészben is jelentkeznek gyulladásos tünetek sokszor, ezeknek a nyáktömlőknek a gyulladása, a entézis, az az a hely, ahol a szalag vagy az ín tapad a csonton, ilyenkor a csonton való tapadásnál ott egy, szintén egy gyulladásos szituáció tud kialakulni, és a szalagok tapadásánál ugyancsak. Az utolsó három felsorolás az már specifikusabb kórokot jelez, tehát természetesen a tértái fájdalmaknál, különösen, ha éjszakai fájdalom van, és nem annyira mozgásra összefüggő, akkor a csontfolyamatnak is fel kell merülnie, rossz esetben természetesen rossz indulatú csontfolyamatról beszélünk, illetve a tértfájdalom nem biztos, hogy a térnek a bajától van, sokszor kisugárzó fájdalom. Csípőfájdalom is jelentkezhet a térdtájon, és nagyon gyakori a combon levő femorális idegnek a neuralgiája, ami derékeredetű is lehet, későbbi lefutás alatt is lehet az idegnek bántalma. Ilyenkor ugye a térd mozgatása önmagában nem fáj. És a térdpanasznál, amire még mindig gondolnunk kell, az az, hogy a lábbal, a talppal nincsen valami probléma, tehát ilyenkor mindig figyeljük a lábat is, és a talp boltozati eltéréseket is, hiszen talán könnyű elképzelni, hogy a talp boltozatnak a megváltozása, talp állása, az másodlagosan térdre is hat. Hogyha ezt az előző ábrát, hogy mi a térdfájdalomnak az oka, egy kicsit tovább gondoljuk, hogy tulajdonképpen ezek közül mik azok, amikre azt mondhatjuk, hogy ez mind a degeneratív folyamat, tehát mind az életkor előre haladtával jelentkező, illetve az elhasználódással kapcsolatosan jelentkező probléma, akkor látjuk, hogy a nagy része ezek fent maradnak az ábránkon, tehát hogy az ízületi porcnak a kopása, elvékonyodása, a keresztszalagok, oldalszalagok, meniszkuszoknak a lassan bekövetkező degenerációja, sérülése, akár szakadása, a mechanikus eredetű ízületi gyulladás, tehát a rossz, ízületi, nem megfelelő ízületi terhelődésből eredő ízületi gyulladásos folyamat, és a lágyrészben jelentkező gyulladások is, nyáktömlő gyulladások és a szalag intapadásnál jelentkező gyulladások is, tulajdonképpen ezek mind jelentkezhetnek degeneratív térd panaszként, a
amire lehet, hogy egyszerűen csak azt mondjuk, hogy térdkopás, pedig mennyi minden egyéb is. Itt láthatunk egy ábrát arról, hogy tulajdonképpen ugye ez egy behajlított térd, hogy mit jelent ez, hogy a csontot borító porc az károsodik. Valóban ez nem csak elvékonyodhat, hanem van, hogy teljesen szabadon is hagyja már a porc károsodás a csontfelületet. Ilyenkor másodlagosan a csontokon, tehát a combcsonton, sípcsonton, az izületet alkotó csontokon kifejezett csontos felrakódások szoktak megjelenni, ilyen csontkinövések vagy oszteofiták, és ez a röntgenen ugye látványosan jelentkezik. Nem látják a tényleg. Itt van. Most ez így jó? Igen, csak nem látszik, hogy jó. Az egyszerűség kedvére én térd oszteoartrózisról fogok beszélni. Bár talán most már érthető, hogy itt azért nem csak a izületi porcnak a kopásáról van szó. Tehát az oszteoartritis, vagy régebbi elnevezése artrózis, ez a térdizületben a leggyakoribb izületi betegség, és leggyakrabban ez okozza az életminőségnek a jelentős romlását és a mozgáskorlátozottságot idősebb korban. A diagnózisa az a jellegzetes tünetek és a klasszikus radiológiai lelet alapján történik. Az életkor előre haladtával röntgeneltérés 65 év felett 50%-ban észlelhető. Tehát ez is ugye azt igazolja, hogy ezek a folyamatok, ezek valószínűleg nem elkerülhetők, de azért majd később esik róla szó, hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy minél kisebb mértékben alakuljanak ki ezek az eltérések. Tehát 65 év felett a népesség felének van már röntgenen észlelhető kopásos eltérése, 85 év felett pedig gyakorlatilag ez 100%. A népességnek 10-12%-a az, akinek ezzel kapcsolatosan panasza is van, hiszen a diagnózis az nem csak egy röntgen, nyilván ehhez megfelelően jellegzetes tünetek is kell, hogy kapcsolódjanak. Ez tehát egy lassan, progresszíven zajló folyamat, az izület degenerációja, amit időszakosan gyulladásos tünetek, gyulladásos komponensek is kísérnek, és előbb-utóbb ugye instabilitás alakul ki az izületben. Mik ezek a jellegzetes tünetek? Ugye terhelésre fokozódó, pihenésre enyhülő fájdalom a térdizület környékén, jellegzetes ez az úgynevezett indítási nehézség, tehát hogy be kell járatni az izületet, és hogyha bemozgattuk, akkor egy kicsit már jobb a mozgás, de hogyha terheljük, akkor előbb-utóbb megjelenik a fájdalom. Ugye ez sokszor kétoldali a panasz, jellegzetes ez az úgynevezett krepitáció, a rosszogó vagy recsegő hang az izület mozgatásánál, és egy idő után észre lehet venni szemrevételezéssel is, hogy deformálódik az izület, az alakja megváltozik, rossz esetben ugye, ha az előre halad a dolog, akkor a mozgásra is korlátozottá válik, nem lesz teljes már a hajlíthatósága, nehezebbé válik például a bugolás, akár az izületnek a kinyújtása is. Hogyha lépcsőn lefelé rosszabb, akkor az ugye a patellofemorális, tehát a térdkalács és a combcsont közötti izületnek az érintettségére utal, és hogyha duzzadt, meg éjjel is fáj, akkor valamilyen gyulladásos folyamat is fennáll. Itt látható egy térdröngen, ahol a baloldali képen ugye lehet látni, hogy a két csont között gyakorlatilag már nincsen rés, az azt jelenti, ugye, hogy a porc ott jelentős mértékben elkopott, és a baloldali képnek a bal oldalán ott pedig igen jelentős csontos kinövések jelentek meg a combcsonton. A másik oldalon pedig egy érdekes felvétel, vagy hát nekem legalábbis érdekes, amikor kristály is rakódik le az izületbe, ez a CPPD kristály, ez nem a köszvényt okozó kristály, ez az időskori kopásos vagy degeneratív folyamatoknál nem olyan nagyon ritka, és nem szokott olyan nagyon látványos gyulladásra járni minden esetben, sokszor csak a röntgen nem veszük észre a kristály rakódást. A térdizületről röntgen az első vizsgálat, amit kérünk, ilyenkor egy kétirányú, összehasonlító, álló, azaz terheléses térdröntgent kérünk végeztetni, és nagyon kérjük, hogy a képet is hozzák magukkal, hogyha jönnek vizsgálatra, nem csak a leírást, ami sokszor nagyon szűkszavú, és nem ad lehetőséget a pontos megítélésre. Nem látják a filmadást.
Tehát akkor valamit próbáljunk meg segíteni rajta, hogyha... Ezt kéne szerintem. Hogy ezt egy picit letesszük. Itt most. Megpróbáljuk ezt az ábrát is mutatni. Valahogy ezt el kéne nyújtatni, ezt el kell. De ezt mondja, nem akarja. Csak is van. Most látszom. Itt, szerintem. Most mi lehet a helyzet? Ez volt a térdröngen. Most látszunk? Későssel haladunk, és időben. Elkezdem addig mondani akkor, hogy mik az okok, mi az, ami miatt ez az elváltozás kialakul. Korábban volt egy ilyen beosztás, hogy ismeretlen eredetű, vagy primer, vagy másodlagosan kialakuló az izületi degeneráció, ez most már összemosódik egy kicsit. De nyilván vannak olyan rizikófaktorok, vagy olyan tényezők, amiket nem fogunk tudni befolyásolni, mert azok adottak. Ilyen nyilván az a kor, tehát nyilván, ahogy az előbb is lehetett hallani, bizonyos életkor után radiológiailag mindenképpen jelennek meg elváltozások. A női nemben gyakoribbak ezek az izületi degeneratív folyamatok, bizonyos genetikai tényezők is szerepet játszanak benne, példizület esetében talán kevésbé, de például a kéznek a hasonló folyamataiban egyértelműen, és bizonyos etnikai hovatartozás is szerepet játszik abban, hogy kinek milyen mértékű izületi degenerációja fog kialakulni. És vannak olyan dolgok, amik viszont már nem mindenkinél lesznek jelen, és némelyeket tudunk is ezek közül befolyásolni. Tehát ugye alapvetően rosszat tesz az izület degeneratív folyamatainak, tehát súlyosbítja, vagy fokozza azokat, a krónikus túlterhelés, a kiegyensúlyozatlan terhelés, tehát hogyha nem jó a mechanikája az izületnek, és nyilván, hogyha instabil az az izület. Itt ebből kiemelkedik például a tengelyeltérés, tehát amikor a comb és a lábszár között tengelyeltérést látunk, itt a kis képen, ez ugye egyszerűen óláb vagy X-lábnak nevezzük ezeket az eltéréseket, ilyenkor nyilván a teherviselő felszíneknek a terhelése megváltozik, tehát egyik oldal az jobban fog terhelődni, a másik meg kevésbé, az egyik oldali izomzat az mindig húzódni fog, a másik meg kevésbé, tehát egy kiegyensúlyozatlanság alakul ki. Az sem jó, hogyha az izület kórosan laza, egy bizonyos kötőszöveti eltérések, vagy egy adott kötőszöveti alkat, inkább azt mondom, egy akár kóros mozgathatóságot is lehetővé tesz az izületben, ez sem kedvez az izület állapotának. Hogyha az izületet korábban érte valami trauma, akár csontos, akár csak lágyrész trauma, tehát például korábban akár a meniszkuszoknak, vagy a keresztszalagnak a sérülése, műtétet kellett végezni rajta, ami érintette az ízfelszín, ez természetesen egy korábbi degenerációt fog előidézni, és ez ugyanígy van az izületi gyulladása, a kristály okozta izületi gyulladásokkal, tehát ezek károsítják az izületet. Néhány endokrin betegség, cukorbetegség, pajzsmirigy probléma is ide tartozik, és az utolsó, az pedig a túlsúly, amiről hát sajnos egy külön ábrán is még meg kell emlékeznünk, bármennyire is kínos és kellemetlen ez a téma, de az a helyzet, hogy a túlsúly az azért nagyon jelentős, mert ez egy befolyásolható kockázati tényező. Tehát az összes eddigiek közül az, hogy fiatalkorban eltörte, vagy elszakította a keresztszalagot, ugye ezen utólag nem tudunk mit tenni. De a túlsúly az egy olyasmi, amit lehetne változtatni. Egy felmérés az USA-ban azt igazolta, hogy a csípő és térd artrózisosoknak a
70%-a valamilyen mértékben túlsúlyos, 35% súlyosan elhízott. Ezek óriási nagy számok, és azt ugyan általában szoktuk mondani, hogy már 5 kg testsúlycsökkenés is jelentősen csökkenti a tértpanaszokat, de volt olyan vizsgálat is, ahol sikerült emellett igazolni, hogy akik fogytak, azoknál ténylegesen adott idő alatt, nyilván évekről beszélünk, porckárosodás jelentősen, szignifikánsan kisebb mértékű volt, mint azoknál, akik nem tudták a testsúlyukat csökkenteni. Folytást. Időnként belépek, amikor lépsz egyet, akkor majd... Ja, hogy így egyesével? Aha. Jó. Én tovább? Uh-huh. Ez okokat nagyjából megbeszéltük, vagy elmondtam, és akkor nézzük, hogy mik a kezelési lehetőségeket. Az egyikről már beszéltünk, hogy a testsúly csökkentés. A kezelés az nyilván attól függ, hogy mi a fő panasz, mi a vezető tünete a tért problémának. Itt elsődlegesen sokszor fájdalomcsillapításra, a gyulladás csökkentésre van szükség. A fájdalomcsillapítás mindig a fájdalom mértékének és jellegének megfelelően történik. Tehát, hogyha gyulladásos tüneteket is észlelünk, akkor ugye a nem szteroidikus a gyulladás csökkentőket használjuk gyakran. Ez enyhébb esetben felületi kezelés, tehát helyi kezelés, tapasz, vagy krém, vagy gyulladáscsökkentő antiflogisztin pakolás, jegelés, borogatás lehet. Hogyha súlyosabbnak tűnik a helyzet, akkor ugye szájon átadunk elsődlegesen nem szteroidtípusú gyulladáscsökkentő fájdalomcsillapítókat, ezek közül sok vén nélkül is kapható, könnyen hozzáférhető. Természetesen azért a tartós szedésüket nem javasoljuk mindenféle mellékhatások kockázata miatt, és hát amiatt is, mert az alapproblémát nem fogják ezek meg változtatni, csak talán a gyulladásos tüneteket enyhíteni, és emiatt a fájdalom egy kicsit átmenetileg tud csökkenni. Hogyha nagyon heves a gyulladásos tünet, tehát hogyha duzzadt az ízület, akkor ugye az ízületet megpungáljuk, lehetőleg ezt a folyadékot eltávolítjuk, és helyileg az ízületbe szteroid injekciót adunk, illetve nem mindig az ízületbe, mert hogyha az ízületen kívüli alkatrésznek a gyulladását észleljük, például ezeknek a nyáktömlőknek, akkor nem az ízületbe, hanem a nyáktömlő környékére vagy bele lehet szteroid injekciót adni. Tartósan fennálló, de nem annyira gyulladásos jellegű panasz esetén nem biztos, hogy a nem szteroid típusú gyulladáscsökkentőket kell használnunk. Ilyenkor a gyengébb opioidok, paracetamol, tramadol kombináció, illetve tud lenni olyan nagyfokú a fájdalom is, hogy ennél komolyabb opiát, származékokat, fentanil tapaszt is használnunk kell. Ezek voltak ugye a fájdalom és az akut gyulladás kezelésében elsődlegesen felmerülő szerek. Vannak az úgynevezett tüneti, lassú hatású, kondroprotektív vagy porcépítőszerek. Ezek nagyon népszerűek, promotálják is őket minden körben, amik közül ugye a leggyakrabban használtak a glukózaminszulfát, kondroitinszulfát, a hialuronsav és a kurkumáról is jó adatok vannak, hogy ezeknek a korábban azt mondtuk, hogy kúraszerű szedése az lassíthatja az ízületi porcnak a degenerációját. Ezeket ugye szájon át is lehet alkalmazni, illetve van lehetőség az ízületbe hialuronsav injekciót adni. A kollagén egy picit más hatásmechanizmus lesz, hiszen a kollagén az inkább a lágyrész alkotó elemeknek a regenerációját fogja segíteni. Ezt is lehet szájon át is alkalmazni, és injekciós kezelésként kötőszöveteknek a segítésére. Következő ábra, hogyha ezt lehet látni, akkor az nagyon szép ábra egyébként, egy elektromikroszkópos felvétel, ahol az látszik a bal felső ábrán egy jó szerkezetű térd oldalszalag, és a jobb alsón ott pedig egy túlterhelés miatti, de el nem szakadt, csak felrostozódott, és hát ez egy klasszikusan degenerált oldalszalag, egy mediális kollaterális szalag, és ezek ugye a kollagén rostok, amiket itt látunk. A kollagén injekciózásnak, kollagén injekciós technikának az elve, hogy a alapgondolata az az, hogyha helyileg egy ilyen sérült lágyrész struktúrához kollagént juttatunk, akkor annak a regenerációja sokkal jobban végbe tud venni, és akkor ezzel kapcsolatos panaszok csökkenhetnek. A következő, de azt gondolom, hogy lehet, hogy a leglényegesebb dolog az az, hogy ha visszanézünk még egy pillanatra arra az ábrára, ahol arról beszéltünk, hogy mik az okai az ízület degenerációjának, akkor emeljük ki azt, hogy a túlterhelés, a kiegyensúlyozatlan terhelés, instabilitás, kóros mozgások és a túlsúly, ugye ezek voltak a leglényegesebb dolgok, és akkor innen adódik nyilván, hogy mi az, amit tehetünk.
Próbáljuk meg ezeket megszüntetni, próbáljuk meg kiegyensúlyozottan terhelni az izületet, próbáljuk az instabilitás ellen mindent megtenni. És a következő ábra, megint csak hogyha esetleg az látható, akkor ez egy nagyon, nagyon látványos kép arról, hogy az idősödő korban hogyan veszítjük el az izomzatunkat. Ez egy tulajdonképpen természetes folyamat, ez az úgynevezett szarkopénia, nagyon szép kifejezéssel illethető folyamat, az izomvesztés, ami a térd esetében ugye elsődlegesen a quadriceps, tehát az első combizomnál nagyon látványos. A térd stabilizálásában ez az izom, ez borzasztó fontos szerepet játszik, tehát amikor időseknél azt látjuk, hogy a combizomzata elfogyott, akkor tulajdonképpen semmi csodálkozni való nincsen azon, hogy ez az izület ez nem jól fog működni, és instabil lesz, és előbb-utóbb panasz is lesz vele. És néhány érdekes adat a következő ábrán az lesz, hogy ez a térdfeszítő, ennek a izomereje az 70 éves korra 40%-ra is lecsökkenhet a fiatalkorihoz képest, később meg még annál is jobban lecsökken, hogyha semmit nem teszünk ez ellen. Ez a térdnek borzasztó rossz lehet, és a 90 éves kor fölött is van még arra esély, és ezt igazolt a vizsgálat, hogy rezisztencia edzés, tehát egy kicsi ellenállás ellenében végzett edzés, az még 90 éves kor fölött is 10 hét alatt 30-40%-kal tudja erősíteni ezt az izmat. Ez borzasztó jó eredmény, és abszolút felkelti a reményt arra, hogy nincsen idős, és nincsen reménytelen helyzet a térdpanasz kezelésében. Természetesen a tornán kívül elektromos eszközöket is tudunk használni izomerősítésre, és vibrációs platform is segíthet az izomstimulálásban, és nagyon lényeges még az egyensúlyról is egy szót említeni. A napi gyaloglását, ezt régóta tudjuk, hogy az izületnek a jó funkciójához mindenképpen hozzájárulhat. Az izomnak az erősítésére a következő ábra már arról fog szólni, hogy a fizioterápiával milyen kezelési lehetőségeink vannak, de hát ez a lényeg, hogy elsősorban meg kell próbálni az izületet stabilizálni, lehetőség szerint egy jó mechanikus helyzetet teremteni, visszaállítani, korrigálni a nem megfelelő állást vagy terhelést, és stabilizálni az izomzatot. Fájdalomcsillapításra ugye fizioterápiás eszközöket is használhatunk, elektromos, mágneses, mechanikus, lézeres kezeléseket, és a fürdőkezeléseknek is egyértelműen igazolt a hatása, erre magyar adatok is vannak, meg egyéb külföldi adatok is. Az utolsó ábrám, vagy az utolsó előtti, az már egyszer szerepelt itt a derékpályással kapcsolatosan, de ide is teljesen ide passzol, mert nincs különbség abban, hogy derekat kezelünk, vagy térdpanaszt kezelünk, hogyha azt tekintjük, hogy itt arról van szó, hogy egy együttműködés kell, hogy létrejöjjön a páciens, a gyógytornász, a fizikoterápiás szakasszisztens, a masszőr és az orvos között, és akkor van reményünk arra, hogy akármi is volt a degeneratív térdpanasznak a elsődleges oka, azt fogjuk tudni kezelni. És vannak még ilyen idős urak, akik futnak az utolsó ábra. Na hát nagyon szépen köszönjük. Hát egy pici technikai malőr volt, mert itt a diáink nem úgy jöttek, hogy szerettük volna, de a végére próbáltuk azért helyrehozni ezt a hibát, úgyhogy mindenkinek javasoljuk, akár szépkorú, akár szenyorkorú, hogy bizony az élet nem áll meg, az élet mindig megy, és gyakorlatilag az izomzatunk az egy olyan szövet, amit bármikor lehet erősíteni, és jó példa volt erre ez a kutatás, ez a vizsgálat, hogy még 90 éves korban is bizony lehet izmot építeni, és izmot erősíteni. És bizony nagyon nagy szerepe van annak, hogy milyen a térd körüli izomzat. És akkor várjuk szeretettel a kérdéseket ide a Facebook live adásban, hogyha van panasz, van kérdés, akkor kérlek tegyétek föl, úgyhogy én akkor rögtön kérdeznének is, doktornő. Ildikó kérdezi itt a balneoterápiára a hazai gyógyfürdőkben való fürdőkezeléseket, ajánlják-e ezekre a térd problémákra? Röviden volt erről szó. Igen, a végén említettem egy kicsit, hogy hazai kutatások a balneoterápiával kapcsolatosan elég szépen vannak a nemzetközi szakirodalomban. Hát
több fürdő esetében egyértelműen sikerült igazolni mindenféle ilyen sima meleg vízzel összehasonlítva, hogy bizony a gyógyfürdőnek van hatása a tértpanasz kezelésében. Fontos azért hangsúlyozni, hogy azt talán naivitás lenne gondolni, hogy attól, hogy gyógyvízbe áztatjuk a térdünket, attól nagyon jelentősen lesz változás. Tehát nyilván ezeknek a ásványi anyagoknak, amik benne vannak a gyógyvízben, ennek vannak valami féleképpen szerepei abban, hogy a fájdalom csillapodjon, de azért ennél valószínűleg sokkal többet kell tennünk, hogyha a térdel akarunk foglalkozni. Sokan kérdezték, többen is kérdezték e-mailben is, és itt is, hogy duzzanat. Tehát a térizület körüli duzzanatot vették észre, ami hónapok óta tart, változó intenzitással jelentkezik, és ez fájdalom is társul, hogy mi lehet ennek az oka, illetve mi lehet a gyógyír. Beszéltünk erről, hogy a degeneratív tért folyamatot azt időnként gyulladásos epizódok tudják kísérni, tehát ilyenkor az izület megduzzad, fájdalmassá válik, még éjszaka is fáj, tehát az, ami esetleg általában jellemző volt, hanem csak terhelésre jelentkezik a fájdalom, az megváltozik egy kicsit, és nyugalomban is lesz fájdalom, ez ugye az izületnek a gyulladását jelzi. Ilyenkor ugye gyulladáscsökkentést kell előtérbe hozni a gyógyszeres palettánkról, és annak a lehetőségeiről volt szó. Természetesen nem egyszer találkozom azzal, hogy a páciens mondja, hogy úgy látja, hogy duzzadt a térde, és ilyenkor nem biztos, hogy duzzanatot észlel, hanem azt, hogy deformálódik, tehát hogy az alapja megváltozik a térnek. Tehát nem mindig észlelhető ilyenkor, ugye a fizikális vizsgálat, tehát a reumatológiai vizsgálat során tapintással sokszor meg lehet azt érezni, vagy meg lehet állapítani, hogy valóban folyadékgyülem van-e a térdizületben, vagy valamelyik nyáktömlőben, hogy ez is nagyon gyakori, akkor ezeknek a gyulladásoknak az ellátása, vagy a kezelése az segíthet a dolgon, de akkor is érdemes egy kicsit mögé nézni, hogy mi az, ami ezt a gyulladást kiváltja, és mi az a nem megfelelő terhelés, vagy instabilitáson az egész folyamatot fenntartja. 65 éves nőbeteg kérdezi, neki szintén térpanaszai vannak, röntgen készült. Kapott már többféle fizikoterápiás kezelést, és már felmerült a műtét lehetősége, de fél a műtéttől. Tudja-e odázni a műtétet, el tudja-e kerülni, hogyha egy ilyen térizületi kopás egyszer kialakult, ebből van-e végleges kiút? Ami kopás kialakult, ami ténylegesen degenerálódott, a porc felszín, az konzervatív módszerrel valószínűleg jelentősen nem fog változni. Nyilván vannak azért olyan eszközeink, amivel megpróbáljuk legalább szinten tartani, de azért egy igazán széleskörűen alkalmazott fizioterápiával sokszor javítani tudunk a helyzeten. Tehát ez azt jelenti, hogy akár funkcióban, akár pedig a fájdalom mértékét illetően van remény általában a javulásra. Nyilván ez függ attól is, hogy milyen stádiumú, vagy milyen fokú ez az izületi kopás, és lesz egy pillanat, amikor már azt tapasztaljuk, hogy a konzervatív módszerekkel, tehát a gyógytornával, a fizikoterápiával nem tudunk megfelelő javulást elérni, és nem elfogadható már az életminőség, akkor valószínűleg műtétre sort kell keríteni. Ide kapcsolódik az örökzöld kérdés, hogy térdpanasszal, térdfájdalommal, duzzanattal kihez forduljak? Reumatológushoz vagy ortopédszakorvoshoz? Ez megint az a kérdés, amire már múltkor is azt beszéltük, tulajdonképpen bárhova lehet fordulni. Valószínűleg egy picit más nézőponttal, de mindenki el fogja kezdeni vizsgálni a térdet, megkezelni a térdet, és az ortopédusoknak ugye mindig ott van azért a tárházukban, az eszköztárukban a műtéti lehetőség, a reumatológusoknak meg nincsen, tehát a reumatológusok azok valószínűleg sok-sok-sok mindent meg fognak próbálni, amíg el nem jutnak oda, hogy esetleg most már a műtétre is gondoljunk, vagy a műtét irányába is tegyünk lépéseket, mert ez természetesen ez a idézőjelbe tettem, hogy hozott anyagtól függ, tehát attól függ, hogy milyen állapotú ez a térd, amiről szó van, mert lehet, hogy a reumatológus is az első ránézés, és azt fogja mondani, hogy ezzel felesleges elkezdeni bármit reumatológiai vonalon, mert ezen egy ortopédiai beavatkozásra érett dolog. Köszönjük szépen, hát az ortopédusok nevében köszönjük a választ. Tömlőgyulladáson tudnak-e segíteni, kérdezi Margita a Facebookon. Hát milyen tömlő, és hogy hol helyezkedik el? Természetesen, hát valószínűleg itt a nyáktömlőről, tehát búzitiszről van szó. Erről volt szó itt az előadásban is. Ezek az izületen kívüli
ilyen kis ütközésgátló objektumok, nagyon gyakran látjuk a gyulladásukat, amilyen kicsi kis apróság olyan kellemetlen fájdalmat tud okozni. A kezelésére azért jó lehetőségeink vannak, lokális injekciók, hogyha ennél egyszerűbb ilyen tapaszok és nem szteroid gyulladáscsökkentő helyi alkalmazása nem segített, és a fizikoterápiás eszközeink között is jó néhány van, ami nagyon jól tudja befolyásolni ezeknek a gyulladását. Köszönjük szépen. Ildikó kérdezi, hogy van-e olyan étrend, ami segíti a gyulladások csökkentését? Lehet-e például úszni kicsit begyulladt térdel? Szabad-e futni túlsúlyjal, biciklizni, nem teszi-e tönkre a térizületet? A térizület egy nagy teherviselő izület, tehát én attól mindenkit óvaintek, hogyha van panasza, akkor elkezdjen valami heves sporttevékenységet. Tehát ez egy kicsit érzékeny kérdés, hogy akinek nem olyan jó a térde, annak nem biztos, hogy a futás a legcélszerűbb mozgásforma. Tehát mindenképpen érdemes valamilyen mozgást kiválasztani, de azért nagyon sok olyan van, ami nem tesz teljes testsúlyt a térdre, meg nem teszi az ökkenést a térdre, tehát hogy biztos, hogy tudunk olyat találni, amit tud végezni akár kardiogén edzést, akár pedig izomerősítő edzést, és a térnek nem tesz olyan nagy terhelést. Nagyon javaslom, hogy akinek problémája van, az legalább néhány alkalommal egy egyéni gyógytorna alkalomra jöjjön el, és a gyógytornásszal beszélje meg azt, hogy az ő helyzetében, mert ezek nagyon nagy egyéni különbségeket tudnak mutatni ezek a problémák, tehát hogy nem lehet általánosságban azt mondani, hogy mindenki úszhat, vagy mindenki futhat, vagy senki se fusson, vagy ilyesmi, tehát hogy az egyik térdel nagyon más lehet csinálni, mint a másik térdel, azért itt az egyéni konzultációnak a gyógytornánál szerintem nagyon nagy jelentősége van. Köszönjük szépen. Valóban a gyógytorna, gyógytorna szerepe az, az nagyon, nagyon fontos. Következő kérdés, és bátori talán a benneteket, hogy még egy pár kérdésre lesz időnk, hogy kérlek, hogy kérdezzetek a Facebookon, vagy pedig az orvosválaszok@bmn.hu e-mail címre. Következő kérdés a lézerterápiával kapcsolatos. A lézerterápiát az hasznos-e ilyen típusú betegségekben? Szokott-e segíteni önmagában, vagy pedig valamilyen más kezeléssel kombinálva? A lézer az egy nagyon jó fizioterápiás eszköz, széles körben tudjuk használni, mert viszonylag kevés a kontraindikációja, tehát az a helyzet, amikor nem használhatjuk a lézert. A fizikoterápiás eszközöknek a használatát, az megint csak önállóan nem biztos, hogy tehát fog az változtatni a panaszon, fogja csökkenteni a gyulladást, nagy valószínűséggel a fájdalmat is fogja enyhíteni, de ha nem tesszük rendbe a mechanikáját a térnek, akkor az átmeneti lesz. Tehát visszatérünk arra, amit szerintem még valószínűleg a következő akárhány kérdésnél is fogunk mondani, hogyha nem próbáljuk meg azt, hogy korrigáljuk a térnek a nem megfelelő mozgását és nem megfelelő terhelését, akkor bármi egyebet csinálhatunk, de átmeneti hatása lesz csak. Következő, köszönjük szépen. Következő kérdés, ez a hialuronsavra vonatkozik. 62 éves nőbeteg kérdezi, hogy ő térizületi kopást állapítottak meg, amely nem volt olyan súlyos fokú, hogy operálni kelljen, viszont kapott egy 3 alkalmas hialuronsav injekciós kezelő fúrát, ami utána panaszai lényegesen jobbak lettek, meg is szűntek. Azonban eltelt egy év, és most újra kezdődtek, de nem olyan mértékben, mint korábban kapta az injekciót. Hogy milyen gyakran lehet ismételni a hialuronsavas injekciót, illetve hogy érdemes-e ezt megismételni. Ilyen jó effektusú volt, hogy egy bő évre is csökkentette a panaszokat, akkor valószínűleg van értelme ismételni. Nyilván egy friss képalkotó vizsgálatot az ember azért kérne, hogy azt lássuk, hogy milyen mértékű az eltérés. Ugye ezeknek az injekcióknak általában a röntgen beosztása a térizületi kopásnak, ugye 4 stádiumot különböztet meg, ugye a 2-3 stádium, tehát ez a közepes része a dolognak, ahol elsősorban ennek a hasznát látjuk, de nagyon előre haladott kopásnál már nem biztos, hogy lehet tőle túl sokat várni, de nem egy olyan páciens van, akinek rövidebb időre biztosít csak a hialuronsav injekció kevesebb panaszt, de mégis vállalja ezt, nyilván ez ugye a költségvonzata miatt merül föl, hogy mennyi idő az, ami után még egy kúrát felvesz, de hogyha az megéri neki, hogy 4 hónapig jobban volt, akkor lehet, hogy 4 hónap múlva meg fogja ismételni a hialuronsav injekciós kezelést. Itt ugye az izületbe adott injekcióknak van, minden injekciónak van egy nagyon-nagyon picike kis szövődmény rátája, ami előfordulhat, de esetleg ez korlátozhat minket, de amúgy a hialuronsavat azt lehet alkalmazni.
Köszönjük szépen! A térizületben adható-e szteroidos injekció? Ez egy injekciós kérdés. Hogy ezt mikor érdemes adni, vagy egy ilyen izületi kopásos betegségekben, vagy inkább autoimmun kórképekben? A mechanikus izületi gyulladásnál, tehát hogyha a degeneratív, tehát mondjuk egyszerűen, hogy kopott térdben észlelünk gyulladásos tünetet, hogyha észlelünk gyulladásos tünetet, tehát hogyha a fizikális vizsgálattal folyadék tapintható az izületben, ezt meg lehet állapítani, ugye már egy kicsit nagyobb mennyiségű folyadéknál, akkor érdemes valószínűleg, hogyha ehhez tartozik panasz is, tehát hogyha ez egy éjszakai vagy nyugalmi dominanciájú fájdalommal is jár, akkor természetesen ezt az izületet meg lehet szúrni, adunk bele szteroid injekciót. Ugye azért a szteroid injekciók adása szemben a hyaluronsavval, annak azért van korlát a gyakoriságában, vagy a szemszakilag alkalmazhatóságában, mert az azért egyértelmű, hogy a többszörösen ismételten adott intraartikulális, tehát izületbe adott szteroid, az károsítani tudja a porcot. Másik kérdés viszont, hogyha ott hagyjuk a gyulladást, az is károsítani fogja a porcot, tehát hogy itt tulajdonképpen azért valószínűleg még mindig jobban járunk, hogyha kezeljük a gyulladást, akár szteroiddal az injekció formájában, mint hogyha hagyjuk krónikusan gyulladt állapotban a térdet. Köszönjük szépen! Jó, következő kérdés, még egy néhány kérdésre van időnk. Kollagénnel kapcsolatos kérdés. Itt szó volt az előadásban arról, hogy ezeket inkább lágy részekbe adjuk, így oldalszallag. Ezt lehet-e ezt a kollagén injekciót adni az izületnek a keresztszallagjába? Tehát az izületi keresztszallagba lehet esetleg adni ultrahangvezérelten? Nem tudok róla, hogy speciálisan a keresztszalagban. Olyan vizsgálatról tudok, olasz vizsgálatról, ahol azt összehasonlították, hogyha az izületbe adjuk a kollagént, vagy csak az izület környéki lágy részekhez, akkor a kettő között van egy lényeges különbség, és a konklúzió az volt, hogy nincs lényeges különbség, tehát ezért is a kollagén injekciók adása az elsősorban periartikulárisan, tehát az izület környékén, bőr alatti kötőszövetbe történik, mert ez egy kisebb kockázatú beavatkozás, mint az izületbe beleszúrni, és úgy tűnik, hogy a kettő között nincs nagy különbség. Hogy valaki ultrahangvezérelten szúrta keresztszalagot, hát erről nem hallottam, hogy lett volna ilyen. Ez az én kérdésem. Na, a következő kérdés egy 62 éves nőbeteg kérdezi, hogy neki már diagnosztizált térizületi kopása van, azon egy rossz mozdulat kapcsán megrecsent a tér, és azóta nagyon fáj és megdagadt. Tehát van egy akut epizódja, hogy ilyenkor mi az elsődleges teendője? Lehet, hogy valami belső sérülés történt itt a rossz mozdulat kapcsán. Lehet, hogy volt már eleve egy kis meniszkusz degeneráció például, és most akkor abból lett egy szakadás, vagy akár egyik belső lézió. Elsődleges teendő az valószínűleg a fájdalomcsillapítás és a gyulladás csökkentés, és hogyha ez egyszerű módszerekkel otthon segít, akkor nem biztos, hogy nagyon további teendő van, azon kívül, amikről már korábban beszéltünk, ugye valószínűleg ezzel a példa azért van teendő, és aztán utána pedig fel kell kutatnunk, hogy mi volt az oka, képalkotó vizsgálatot lehet végeztetni, és akkor esetleg egy hosszú távú programot kialakítani, hogy hogyan tudunk ezen a térden segíteni. Túlsúly esetén milyen mozgásformákat javasolnál, hiszen ez egy ördögi kör, amikor ugye a térdkopás kialakul a túlsúly miatt, de a túlsúly miatt akkor nem tud lefogyni a kedves beteg. Tehát, hogy mik lehetnek azok a mozgásformák, amiket jó szívvel tudnánk ajánlani, ami egyrészt fogyást okozna, viszont nem okozna a porckopástuk a további folyamatot. Igen, hát azért nehéz úgy, ugye, mert azt mondják, hogy azért nem tudok mozogni, mert fáj a térdem, és azért nem tudok lefogyni, mert nem tudok mozogni. Tehát, hogy ez a kettő vagy három, vagy nem tudom, ez tényleg egy ilyen kört tud alkotni. Én ezt azzal együtt, hogy azt teljesen el tudom fogadni, hogy a testsúlycsökkentés az egy nagyon nehéz téma, és talán a kor előre haladtával meg egyre nehezebb lesz, és ugye minél kevesebbet mozgunk, és minél kevesebb az aktivitás, annál nehezebb lesz a testsúlycsökkentés. De azt nem tudom elfogadni, hogy akármilyen mozgáskorlátozottság esetén ne lehetne izomerősítést csinálni. Tehát akár székben ülve, akár úgy is, hogy a fájós térdemet nem kell megmozdítani, úgy is lehet izmot erősíteni. Tehát ezek az úgynevezett izometriás gyakorlatok, azok pont erről szólnak, hogy aki nem tud jelentősen mozogni, nem tud elmenni akármilyen edzést végezni, vagy
ellenállás ellenében edzést végezni, az is tud izmot erősíteni, és akkor már megteszi az első lépést, és már csinál valamit, akár a fotelben ülve is. Tehát első lépésnek szerintem ez mindenképpen szóba jön, és ez nagyon kevesen van, amit ilyet nem tudnak csinálni. Aztán, ami még ugye szintén akár a térd esetében is egy kevesebb terheléssel, de mégiscsak a térdnek a mozgatásával jár, ez ugye a biciklizés, szobabiciklizés, ez megint egy olyan, ami ha túlsúlyban is, szobabiciklire valószínűleg föl lehet ülni, a térdnek a normális funkciójához nagyon fontos az, hogy mozogjon az a térd, erre például ez is alkalmas lehet. De biztos vagyok benne, hogy egy gyógytornász, akár egy otthonából ki nem mozduló, bármilyen térdpanaszosnak is ki tud találni otthon olyan feladatokat, egyszerű eszközökkel, amiket otthon tud végezni. Köszönjük szépen. Tehát valóban nagyon fontos a mozgás és a mozgás minőségének a fenntartása. Még egyetlen egy dologgal egészíteném ki, és hogyha van még kérdés, akkor most tegyétek fel, még jött egy utolsó, de addig én ezt elmondanám, hogy valóban nagyon fontos a térdnek a mozgatása. Ezzel beszéltél, említetted a statikai tengelyt, és én egy picit itt ortopédiai szempontból a láb alátámasztását, vagy a statikai tengelynek a megtámogatását javasolnám. Tehát érdemes összefüggésében nézni esetleg a láb szerkezetét, illetve a térdnek az állását, illetve a csípőt. Tehát, hogy a statikai tengelyünk az hogyan áll be. Ezért fontos lenne az, hogy alkalmasint egy talpnyomásméréssel megnézni, hogy milyen aszimmetriák vannak esetleg a két oldal között. Ezt érdemes esetleg egyedi talpbetéttel korrigálni, és ez is hozzájárulhat az izmok megfelelő működéséhez, és ezáltal a térpanaszok csökkentéséhez. Tehát egy jól kialakított talpbetét akár segíthet, ezt így mind. És ezt mondta is a doktornő, de ezt így megerősíteni akkor. Még egyszer. De fontos, hát tényleg fontos. Igen. Na és akkor két utolsó kérdés Ferenctől és Margótól. Ferenc kérdezi, hogy májusban kaptam önöknél 3 oszteni injekciót, a doktor úr azt mondta, nyára elmúlik a fájdalom, sajnos még fáj a térdem, és nem tudok dolgozni. Hát azt tudom mondani, az oszteni injekcióról, ugye ez egy hialuronsavas injekció, amikor ezt az injekciót adjuk, ennek van egy beépülési ideje. Azt tudni kell, hogy a porc anyagcseréje az lassú. Ez egy lassú folyamat, több hónapig tart, ezért mondjuk például azt is, hogy 3 hónapig szükséges szedni a kontraprotektív szereket is. Úgyhogy én még nem aggódnék, ugyanez május, június, július, tehát most fog letelni majdnem 2 hónap, 2,5, úgyhogy még azt gondolom, hogy türelem, esetleg ki lehet egészíteni szájon keresztüli, hogyha nem múlt el 3 hónap után, vár az 3 szervezetre egy kontrollvizsgálatra. Én meg még azt tenném hozzá, hogy ugye az, hogy a térd mitől fáj, az kiderült az előzőekből, hogy nagyon sok minden lehet. A hialuronsav elsősorban ugye a porc regenerációt, vagy a porc degenerációnak a csökkenését fogja elősegíteni, egy csomó másról nem fog hatni. Tehát, hogyha nem az volt az alapprobléma, és ez nem mindig lehet olyan egyértelműen egyébként, hogy sem a fizikális vizsgálattal, sem pedig a képalkotó vizsgálatok alapján megállapítani, hogy pontosan mi volt az, ami a fájdalmat kiváltotta. Tehát nem biztos, hogy nincsen valami más, amit esetleg külön figyelemmel kellene követni, és külön kezelés alá venni, és itt megint csak a gyógytornára kanyarodunk vissza, meg a fizikoterápiára, hogyha azt is hozzáteszük az osztály mellé, akkor biztos, hogy sokkal jobb eredményt tudunk elérni. Köszönöm szépen. És végül Margó kérdezi, picit napra összefoglalni, tehát csípőtér alsó lábszár panasszal ortopéd szakorvost felkerestem, akkor röntgen készült még a gerincről is. A panaszomat gerinc eredetűnek mondta, és azt javasolt, hogy reumatológushoz forduljak. Nagy fájdalmat a térd alatt a lábszár külső részén érzek. Járás közben gyakran meg kell állnom. Mi okozhatja, mit javasol a doktornő? Valóban fölmerül az, hogy ez egy gerinc eredetű dolog. Azért, hogyha járás közben meg kell állni, akkor mindig kell gondolni keringési problémára is. Tehát ugye ez a típusos panasz, hogy egy bizonyos távot meg tud tenni sétálva, de aztán utána egy ilyen lábszáron jelentkező fájdalom, bár az általában inkább egy ilyen lábikra görcs szokott lenni, ami jelentkezik és megállásra készteti az ember. Ez az alsó végtag keringésének a romlására utalhat. A fizikális vizsgálattal azért általában sikerül azt elkülöníteni, vagy legalábbis gyanítani, hogy itt most tényleg elsősorban a gerince probléma, vagy a csípő, vagy a térd, vagy mindegyik,
Hát ugye sajnos a kor az nem választja ki, hogy most itt ennek a paciensnek csak térdpanasza lesz, és semmi más, hanem sokszor ezek együtt járnak. Tehát lehet, hogy valóban van a gerincben is degeneráció, van ott is esetleg porckorong által, porckorong eltérés által okozott ideggyöki nyomódás, és van csípőkopás is, meg térdkopás is, nem megfelelő az alsó végtagunk a terhelése, és az izomzatnak a terhelése, és lehet, hogy ez okoz egy izomfeszülést a lábszáron. Ezek mind elképzelhetőek. És a múlt héten beszélgettünk pont a Gáspár doktorhoz érkezett egy ilyen kérdés, hogy csípőzeti kopás okozott térdpanaszt, holott a csípő nem is fáj. Tehát bizony itt a differenciál diagnosztikai szempontból fontos azt elemeznünk, hogy biztosan a térde a kiváltó ok, és nem pedig valamelyik másik izület, vagy akár a gerinc. Na hát nagyon szépen köszönjük a figyelmeteket. A mai élő live kérdés lehetőségeket most bezárjuk, és köszönjük szépen a kérdéseket, és hogyha továbbra is kérdés maradt bent, akkor ne maradjon. Nyugodtan osszátok meg akár itt kommentben, akár pedig az orvosválaszok@bmm.hu e-mail címről. Tudjátok, hogy a BMM az a Budapesti Mozgásszervi Magárendelő, Magyarország legnagyobb mozgásszervi rendelője. Igyekszünk számotokra maximálisan hiteles forrásból olyan tájékoztatást adni közérthetően, ami a mozgásszervi betegségekről ad felvilágosítást, mind az okokról, mind a diagnosztikán, mind pedig a terápiákról. Nemrég bevezettük egy 19 órás foglalási garanciát, ami azt jelenti, hogy 19 órán belül tudjuk fogadni a pácienseket akár reumatológiára, akár ortopédiára, de mindenképpen egy mozgásszervi szakorvos tudunk biztosítani, hogy minél gyorsabban tudjunk reagálni, hiszen ilyenkor az idő, itt akár napok vagy hetek azért fontosak lehetnek, hogy ne kelljen túl sokat várakozni. Szóval kövessetek minket máskor is, most áttettük a Facebook élőadásokat szerdára, szerda délután, jövő héten is szerda délután fogunk jelentkezni, szintén a tér témájával, egy különleges Facebook live élőadásra készülünk, ahol nem csak egy szakorvos lesz, hanem egyre többen leszünk, és újra körbejárjuk a tér témáját, múlt héten ugye a fiatalkorúak, vagy a fiataloknak a térdizületi problémájáról, most pedig a szenyor, a szépkorúak problémájáról foglaltuk össze. Szóval lájkoljátok és osszátok meg a BMM-nek a Facebook oldalát, iratkozzatok fel hírlevelünkre, és várunk szeretettel titeket jövő héten is. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és ne feledjétek, hogy bármilyen életkorban lehet mozogni, tornázni, még akár az ágyban is, vagy ülve is, de mindenképpen fontos az izomerő megtartása. Úgyhogy csodás napokat kívánok, és csodás hétvégét, sportoljatok, tornázatok. Én elköszönök, viszontlátásra, szervusztok! Köszönjük szépen a figyelmet! Köszönjük, szervusztok!